Igazából nem kellett nagyon gondolkodnom, hogy milyen pályát válasszak, gyerekkorom óta az élővilág vonz. Mindig is az érdekelt, a természet, az állatok, a növények. Tehát nem az, hogy bemegyek a gyárba, vagy akárhova, és akkor nézem az órát, hogy mikor lesz vége, akkor lesz vége, amikor vége lesz. Hát a család ennek ugye nem mindig örül. Minden napjait, minden óráját, minden percét áthatja, nem lehet külön választani a magánélettől, a szabadidőtől. Szerintem ezt csak úgy lehet jól csinálni ezt a munkát, hogyha az ember hivatásának is érzi. Úgy éreztem, hogy én erre vagyok teremtve. Fizikailag ez egyáltalán nem egy könnyű munka. A green uniform, rank insignia, and when necessary a handgun. Unquestionable professional knowledge, immense dedication, and strong emotional bonds with nature. The members of the Ranger Service safeguard 2 million hectares of protected area. They watch over endangered species while teaching and shaping the attitudes of people. There are almost 3,000 national parks operating all over the world, while the Ranger Federation has as many as 300,000 members. These numbers are indicative of the importance of their work. Are today's Rangers following the same paths as the pioneers of the profession? Although their paths may differ, the aims of the Rangers are definitely the same. Rangers in action. The first ranger, in the current sense of the word, was Galen Clark, who was responsible for discovering and protecting what we now know as the Yosemite and Sequoia National Parks in the 1860s. A major event in the protection of natural values was the establishment of the first national park, Yellowstone. The act which called for its creation was passed by the United States Congress in 1872. In Europe, the first national park was established in Sweden in 1909, followed by Switzerland and other European countries. The nearly 3,000 national parks found across the world preserve the original state of the planet. The preservation of biodiversity is the most important task that ensures our values wouldn't completely disappear. That's why the international cooperation of conservation services is of vital importance. A Nemzetközi Ranger Szövetségnek a tagországaiban kb. 300 000 őr van, aminek egyetlen egy közös nevezője van valójában, hogy mindegyik őr természet vagy a kulturális örökség védelmének a frontvonalában van. On the front lines, all rangers do hard, tiresome work. Their profession is full of conflicts and is sometimes downright dangerous. In Africa, armed rangers guard the still living specimen of species on the verge of extinction, and firefights with poachers are not uncommon. Rangers also play an important role in research related to endangered species and the ecology of habitats. Ha ránéz az ember egy amerikai National Park Service-re, ahol nagyon-nagyon régóta egy kiforrott rendszer megy fölfelé, egységes felszereléssel mindenük megvan gyakorlatilag, vagy pedig egy malawi rangerre, aki egyébként valójában szerintem katona. Just as you won't find two identical conservation areas on Earth, the natural values of Hungary are also highly diverse. Due to the variety of geological and climatic characteristics, each habitat has absolutely unique features. The basin is surrounded by mountain ridges, from which landscape-forming rivers flow to the lower-lying areas. This led to the creation of a number of rare habitats, considered to be exceptionally rare in Europe. Further away from the waters, the landscape is dominated by dry grasslands and steppes. The forest communities of the country's mountain ranges show the greatest variety of species. Of Hungary's 3,000 plant species, nearly 1/5 are protected. These include relics from the Ice Age and so-called endemic species, which means that they are found solely in our country. More than 2/3 of our 83 mammal species are protected, including species that were extinct and are only present today thanks to the relocation efforts of conservation experts.
Our bird population is also extremely rich. 349 of the over 400 local species are protected. There are a number of extraordinary and rare birds dwelling in our forests and wetlands. A truly distinctive feature of the Carpathian Basin is the bird stock of grassy plains, consisting of birds of prey and ground-nesting species. Some species leave Hungary for winter, while others visit us during this period from colder northern climates. One of the most important air routes of European migratory birds crosses over Hungary, and during the migration period, certain species can be observed in huge numbers. For example, within the Hortobágy National Park. Naturally, this doesn't mean they require no protection. It's true for all living creatures, but even more so for the 18 amphibian and 15 reptile species of Hungary, that without protecting their habitats, these animals can't be saved from extinction. All of them are protected, and in the case of one of the species, its extinction was prevented with great success. There are also a fair amount of protected species amongst the 361 species of insects that seemingly occur in huge numbers. One of these is the Tisza mayfly that has almost entirely vanished from Europe. Apart from these species of plants and animals, geological structures, caves, archaeological sites, and cultural treasures enrich the altogether 2 million hectares of protected land that consists of 10 national parks, 39 landscape parks, and 172 nature reserves. 47% of these nature reserves are made up of forests, 26% are grasslands, and 12% are fields. A milestone of Hungarian conservation was the creation of the Hungarian Ornithology Center in 1893, with Otto Hermann as its founding director. In 1901, Otto Hermann's book, Birds Useful and Birds Harmful, was published. Thanks to his efforts, in 1903, Hungary was the third country in the world that introduced the ringing of birds for scientific purposes. At the initiative of the Institute of Ornithology, they strive to protect the diminished stock of herons. In 1922, fisherman József Gulyás became the first paid heron guard on the Kis-Balaton. This is why the heron remains the symbol of conservation in Hungary to this very day. A great many years had to pass before Hungary's first national park, the Hortobágy National Park, was established in 1973, with the aim of preserving and presenting the characteristic landscape and wildlife of the puszta, the traditional way of life in the region, and the ancient Hungarian breeds of animals. The new national park became an integral part of the lives of the people of the Hortobágy, and also led to the appearance of a new profession. Park rangers have been working in our country for nearly half a century. Magyarország első nemzeti parkjaként immáron 2 generáció nőtt föl a Nemzeti Park megalakulása óta, akik teljesen elfogadják azt, hogy a Nemzeti Park létezik, a Nemzeti Park ott van a településeik határain belül, és bizonyos korlátozásokkal ez jár. One of the key missions is to secure the undisturbed nesting and migration of the unique bird population of the Hortobágy, which is why this area was the first to be converted into a national park. One of Hungary's prominent natural values is its rich variety of birds. Their protection is based on the familiarity of the species. The most beautiful part of this work is undoubtedly when they manage to save even a single specimen of a protected species. One of the most important tasks in Hungary is the protection of the 29 wetland habitats of international significance, with a total area of approximately 260,000 hectares. Apart from the endemic and protected species of fish artificially introduced, there are also a number of invasive species in the living waters, yet it is challenging to interfere with these processes. Scientific work includes certain tasks that can only be carried out at night.
One of these is the light trapping and monitoring of ecologically important insects. Information on certain species can only be obtained by entering the realm of darkness below the surface. Researching cave-dwelling bats is an exciting and demanding challenge. Life is also challenging for rangers who go after big predators in the North Hungarian mountains, far away from human settlements. There are a number of animal species with European-level significance found in the grasslands of the country. Their protection is based on scientific work and cooperation with farmers. The isolated nature of habitats often restrict the natural migration of animals. Therefore, rangers must assist their relocation. A number of grazing animals play a major role in the reconstruction of the original state of certain areas. National parks are involved in the husbandry of ancient Hungarian animal species, which is also an important task, as this helps preserve the genetic stock of these species. Nowadays, increasing emphasis is placed on awareness-raising activities, which includes rangers helping people getting up close and personal with the educational trails. Nagyon sok országban példaként emlegetik ezt a fajta rendszert, amit mi képviselünk. Nálunk a legösszetettebb talán, ami teljesen átölelje a természetvédelem egészét. Szemléletformálást is végzünk, ökoturizmusban részt veszünk, élőhelyeket tartunk fel, monitorozunk, vagyongazdálkodást végzünk. Ez általában minden más országban csak egy-egy szeletét végzi az a ranger szolgálat, akik ott működnek. Szerintem benzinkutasnak is elég sokakat néztek engem biztos. Erdésznek, vadásznak. Megkértek már többször, hogy tankoljak már. Hát ugye mi nem zöldbe vagyunk, meg nem is kékbe, hanem egy kékes-zöldbe, egy nagyon furcsa színben. Látszott, hogy valószínű nem természetvédőnek láttak bennünket, hanem vámosnak. Ez több kollégának okot adott arra, hogy kisebb üzletekbe próbavásárlás felkiáltással nyisson be. Ja, Bükki Nemzeti Park. Hú, úgy megijedtem, azt hittem, hogy a NAV. Environmental crimes are often motivated by financial profit instead of ignorance. Trading in protected mushrooms, flowers, and mosses are quite frequent. Perpetrators tend to work in teams and therefore are usually exposed in cooperation with the police. Minden illegális cselekménynek a legnagyobb visszatartó ereje a bukás. Már egyszer ki sem megy, hogyha már háromszor megfogták bizonyos dologgal. A büntetési tétel az nem mindig terminálja ezt a dolgot, hiszen hogyha kimegy ötször, azt egyszer se fogták meg, mit számít, hogy mennyi a büntetés? Senkit nem fog érdekelni. De ha már el van kapva, meg van fogva, akkor már ott nincs mese. Tisza azért elég nagy folyó, ott hajóval is látunk el szolgálatot, és nyári időszakban, illetve tavaszi időszakban is folyamatosan járjuk a Tiszát, szintén adatgyűjtés céljából részben hatósági ügyek miatt, horgászok ellenőrzése, illetve a kérészgyűjtések elkerülése véget. Jó napot! Rácz András Kiskunsági Nemzeti Park. Horgászat ellenőrzést tartanánk. Horgászengedélyt és a személyigazolványát legyen szíves. Köszönjük szépen! Due to regular checks, fishing without permission and poaching are less frequent these days. Another important achievement is the decline in the collection of mayflies. Although poaching might be less frequent, the rangers have just been called to such a case. Nincs engedélyük se, meg erre pláne nincsen. Se csónakra, se horgászatra, semmire. Hibátlan. Ez ma volt itt bok. Aki ezt működteti, a feltételezések szerint, ez semmiféle halászati ellenőri jogosítványa nincsen, és ilyet nem csinálhat. This area is a favorite spot of poachers. Sándor and his colleagues apply the most modern technology. They are using a thermal camera to find the culprits. Early in the morning, the rangers were again informed that poachers have turned up in the area. This is also part of the rangers' work. Sándor persistently watches the area from his hiding place. Sok apró pici lépés a cél érdekébe egy idő után tud olyan eredmény hozni, aminek van látszatja.
The Rangers cooperate with gamekeepers and the police. The operation was a success. They caught the poachers. Unexpected situations may arise when the Rangers are called in to help. Tegnap itt átvonult egy vihar, rengeteg sok villám volt, és szerintünk villámcsapás miatt ez egy ilyen öngyulladás, ami történt. A homokhátság tájegységen dolgozom, ez egy extrém száraz élőhely, ezért a tüzek nem ritkák ezen a területen. Megközelítjük a tűzzel érintett területet. Az a probléma, hogy nincs utakkal, meg nyiladékokkal föltárva ez az erdőrészlet, mivel nekünk van a legnagyobb helyismeretünk, ráadásul ugye mi feladatunk ezeknek a védett területeknek az őrzése, kezelése, ezért természetesen ilyen havária helyzetben is legfontosabb feladatunk nekünk az, hogy segítsük a tűzoltók munkáját. Ez leginkább logisztikai feladat. Innentől van benőve, azokat a nyarakat kell elvágni. A füsttel érintett területtől milyen távolságra tartózkodnak itt? 1500 méterre. Jön egy újabb vihargóc, remélem, hogy eláztatja ezt a területet, és akkor nem lesz ebből holnapra már sok problémák. Igen, ez a tűznek a széle. When putting out a fire in a protected forest, the ranger's knowledge of the territory proves to be indispensable. A tűz az egy természetes folyamat, ennek meg lenne a szerepe, még a biológiai szerepe is, hiszen nagyon sok élőlény kötődik a tűz utáni területhez. Today, the original endemic vegetation can only be found in much smaller patches. This results in fundamental changes in the ecological effects of forest fires. Csak az őrkerületemben összesen 2000 hektár nyáros borókás maradt, ez akár egy tűznél le tud égni, ezért kell konzerválnunk, vigyáznunk ezekre a nagyon tűzveszélyes, de egyben nagyon felaprózott élőhelyekre. Különben nem lenne baj a tűz, ez egy természetes dolog. They eventually succeeded in curbing the forest fires that broke out in July 2017. Mindenképpen a terület ismerete a legfontosabb. Ez a munkának a savaborsa. Mert amit nem ismerünk, megvédeni sem tudjuk. Minél inkább a területen vagy, annál többet tudsz te tenni a természetért. A talaj, a víz és a levegő az akkora kincs, aminél nincs nagyobb volumenű dolog. Ezeknek a védelme az eleve ösztönös kellene, hogy legyen, ha pedig nem, akkor pedig intelligenciából fakadunk. 8 óra, 9-en mondta, hogy eláll, reméljük összejön. Csaba, ranger of the Kiskunság National Park, sets out despite the bad weather. He is confident that it will stop raining and he can complete this year's aerial survey. His district is Lake Colon, a confluence of marshlands and sand dunes. Hát nekem a szívem csücske, tehát szerintem a világ közepe, de gondolom minden őr így van a maga területétől, de egyébként tényleg nagyon jó értékek vannak benne. Nagyon változatos, tehát a lábtól a homokterületekig van egy kicsi-pici szikem is, ez mind benne van. Between the Danube and Tisza rivers, few moors or marshes like Lake Colon have survived. Its natural reedy and willowy parts are home to the biggest colony of herons between the two rivers. Megpróbálnánk sárkányra fölmérni és leszámolni a gémtelepet. Ez azért is fontos lenne, mert idén megpróbálnánk drónnal is repülni a területet, hogy fototérképet lehessen csinálni, és ahhoz ugye előre föl kellene mérni, hogy hol vannak a telepek. Ott lesz a reptér, most már látjuk, ha minden igaz, akkor már a pilóták is kint vannak. Adj Isten, szép jó napot! Akkor repülünk egyet. The airfield is crowded. They have to wait for the cows to clear the runway. The weather is okay, so they can finally take off. They often do conservation work with a double-seater glider, as gathering data from the air is very efficient.
Én szeretem az adatokat, szeretem a térképeket, szeretek adatot gyűjteni, tehát mindig van nálam GPS, notebook, távcső, teleszkóp, fényképezőgép. Csaba counts the nesting pairs on the pictures and prepares a photo map. This method is better than collecting data on land, as it is less disruptive and the information acquired this way is more accurate. After surveying the area by glider, Csaba has to get closer to the birds. They used to walk around the reed beds on foot, yet it was tedious to move through the dense vegetation. Today, their work is assisted by a special hovercraft, allowing them to disturb the birds for a shorter period of time. Thanks to the hovercraft, the Huron colony is only 500 meters away. The last few meters have to be completed on foot. Getting to the nests is tiresome work. Today's task is surveying the brood and ringing the young birds. Jó méretű ez a fióka. Így van. Meg lehet gyűjteni. Talán el is csípem. Szuper. És akkor ő fogja kapni a 9P0 kódú színes gyűrűt. They successfully ringed 4 great egrets and a little egret. The ringing will supply useful data in the years to come. Most már kifele kell mennünk, mert lassan lejár az időnk, az 1 óránk, amit bent tölthetünk, jó? After the rangers leave, the parent birds also return to feed their young. A jövő azt szerintem, hogy csapatban dolgozva, a helyi önkéntesekre számítva lehet fölépíteni szerintem egy természetvédelmet a helyben. Oda megyünk át, és akkor átmászunk a kerítésen, és akkor onnan le az erdő szélén, le a fészek alá bemegyünk. István and his colleagues are on their way to see a tall fir tree. In Hungary, the golden eagle is only found in the Zemplén Mountains, and one of the couples has its nest in this tree. The rangers carefully observe the nest from the distance, for a good reason. Once the parent birds fly away, the rangers can approach the nest. Az előbb itt bekörözött az egyik öreg madár. Itt szokott ülni a szélső fákon, hogy rálásson a fészekre. Fallen trees are everywhere. It feels like a real jungle. The forestry work must be restricted close to the nest. Ezen a kidőlt fán volt a régi fészke. Először ugye ezen parlagisas fészek volt, így a 70-es évektől folyamatosan, aztán költözött bele a szirtisas, mikor a parlagi lehúzódott a Hernád völgybe. Azóta ezen körülött a vihar kiröndötte, és most az egyetlen megmaradt nagy fenyőre, szomszédos fenyőre épített fel fészkét, most ott van rajta, hogy 23-24 méter magasan. The golden eagle is predominantly found in high mountains, where it mostly nests on rock ledges. Here, in the Zemplén Mountains, it builds its nest in tall trees, from branches and twigs. Megérkeztünk a fához. Úgy látom, a harkájuk mondják, ez is hamarabb ki fog száradni. Nem sokára. They use climbing equipment to ascend the tree, and the task is assigned to a mountaineering expert. Felmegy, megnézi, ugye hány fióka van, illetve megnézi, hogy milyen táplálékmaradványok. Tehát beazonosítja, amit tud, amit nem tud, azt leszokta hozni, vagy ledobálja, és akkor összegyűjtjük, illetve hát azt majd megnézik a múzeumban, hogy milyen táplálék, ugye csontokat, koponyákat, mindent össze szoktunk szedni. Golden eagles prey on anything they can catch. They prefer open agricultural areas, yet thanks to their long tails, they can skillfully fly among the trees and successfully hunt in the woods. Their prey includes martens, squirrels, fox cubs, fawns, or even mufflon lambs. Táplálékmaradvány van? Van. Fácán, meg róka. Fácán meg róka maradványok vannak a fészekben most. There is only one eaglet in this nest. The climber carefully places it in a sack and climbs down, trying to minimize the stress the little bird has to suffer. Ringing can't take longer than an hour, and the nest mustn't be disturbed longer than that. Szép nagy. Bal lábára tesszük rá az alumínium gyűrűt. Jó vastag a lába, szerintem egy tojó lesz. Száma pedig 3-ás, A1174.
A legjobb módszer a jeladózás, ugye, de az még nagyon drága. Így ez a színes gyűrű elég sok adatot szolgáltat ahhoz képest, hogy viszonylag olcsó. István weighs the young bird, measures the width of its leg and the length of its beak. Once the data is recorded, the bird goes back into the sack. Általában egy ilyen 40%-osra mondanám a lemblini szirtisosoknak a kirepülését. Minden második, harmadik évben van sikeres költés, 2 fiókas sikeres költés nagyon ritkán van, általában 1 fióka repül ki. The young birds must be put back into the nest as soon as possible, so the eagle family won't be disturbed longer than necessary. Thanks to the careful nourishing, the plumage of the young bird is fully developed once it is 10 to 11 weeks old. Then it leaves the nest. The parents stay with the eaglets for a while, teaching them the craft of flying and hunting. The family only disbands in late autumn. This is when the independent life of the young eagle begins. After the successful ringing, István and his colleagues watch the nest from a distance. The adults soon return and feed the eaglets. By preventing rodents from overbreeding, birds of prey play an important role in maintaining the ecological balance. Rangers must be aware of these considerations, as people's opinion of protected animals often depends on conveying such information. Mindig is nagy terveim voltak, hogy fú, majd oroszlánokat mentek, meg bálnákat, meg delfineket, de igazából ez itthon megvan picibe is. És ezek azok, amelyek töltést adnak mindig, hogy ezt a kereket naponta forgatni kell. A szívből jön, akkor a motiváció folyamatosan megvan. Ha az embernek a hobbija, a munkája lesz, akkor kell valami más hobbit találni. Amióta ezt csinálom, meg nem fordult a fejembe, hogy mást is csinálhatnék. Ez nem munka, ez életmód. It's late at night at the Kiskunság National Park. The ranger starts working early today. Azt szerintem a legfontosabb dolog elfogadtatni az emberekkel, hogy természetvédelemre miért van szükség. Tehát az egy nagyon kevés indok, hogy ez a madár szép, vagy ez a madár ritka. A hétköznapi embernek azt kell mondani, hogy ettől a madárnak a védelmétől miért lesz neki jobb. Miklós sets out to find the wild boars which often ravage the nests of protected bird species. Túzok élőhelyre megyünk, és az fontos dolog, hogy valami, amit ő talál, az ne egy túzok tojás legyen, vagy egyéb fokozottan védett madárnak a földön fészkelő egyedének a tojása. Igazából az a nehéz, hogy amikor itt friss disznónyomokat találunk, akkor azonnal ki kell jönni, 1-2 napig van esély arra, hogy esetleg találkozunk vele, és akkor megzavarjuk őket, akkor azt általában nem szeretik, akkor megint hosszabb időre nem járják ezt a területet. A vadgazdálkodási feladatok az nagyon sok helyen az őrszolgálathoz tartozik, mint ahogy nálunk is, és annak része a valamilyen vadászati tevékenység. Tehát itt ugye túzokvédelmi célú vadgazdálkodás folyik, ez nem arról szól, hogy most vadászunk, hanem arról szól, hogy a vaddisznót távol tartsuk, amihez alkalmazunk vadászati módszereket is. Apart from hunting, rangers employ other methods as well. They preserve habitats in a state that is unfavorable for the settling of wild boar. Tonight, visibility is good, the sky is clear, and the moon is shining bright. Still, just to stay safe, Miklós uses night vision binoculars. So far, only 2 fawns are spotted walking through the area. A legfontosabb, hogy a vadgazdálkodási tevékenység az a túzok fennmaradásának a céljait szolgálja. Ez a gyakorlatban a vörösróka, a borz, dolmányos fagyú szarka, kóborházi állat, a aranysarka és vaddisznó állományának a jelentős mértékű csökkentését jelenti, hogy a területen ez a veszélyeztető forrás a lehető legminimálisabb legyen. Miklós proceeds on foot with a gun in his hands. From his vantage point, he keeps an eye on the parts where great bustards are nesting. So far, he only spotted a fox before a loud noise is heard. He has found the wild boars, but they are out of firing range and are hurrying towards the edge of the area. Perhaps they suspected something was afoot.
this could be a certain degree of success. It is dawning. Daytime activities are commencing in the area. The first great bustards appear as well. Miklos is watching them from behind a hay bale. It's mating time, and the males try to discourage rivals with various sounds, posing, and threatening behavior. They are particularly active in the early morning and late afternoon hours. Kint vagyok a területen és megfigyelek egy túzok csapatot, azon kívül, hogy gyönyörködünk benne, amire igazából a legkevesebb idő szokott jutni. A legfontosabb, hogy rögzítsük azt, hogy mikor, milyen koordináta mellett, hány madár volt, milyen viselkedést folytattak, milyen kultúrában voltak, volt-e valami veszélyeztető tényezők. Collecting biotic data in the field is one of the main tasks of the Ranger Service. This data helps protect the great bustard. The work essentially involves establishing and maintaining grasslands in ways which are favorable for this big bird. Nálunk a Fertő-tavi területen, ez egy különleges rendeltetési vadászterület, a Nemzeti Park alkalmazottai, köztük természetvédelmi őrök végzik azoknak a fajoknak a gyérítését vagy befogását, amelyek a természeti értékekre veszélyt jelenthetnek, és általában nincs természetes ellenségük, ilyen a vaddisznó, a róka vagy a dolmányos varjú, és ezt igyekszünk mi humánus módszerekkel élve, befogással, csapdázással, vagy egy olyan régről ismert biológiai módszerrel, mint a sólymászat megoldani. Na gyere! Nagyon ügyes. From the conservation point of view, falconry is truly favorable, as crows learn where they get attacked and will keep away from those areas. With the combination of different methods of thinning the population, the number of hooded crows can be diminished by as many as 100 to 150 crows in the 1,000 hectare area. Kimegyünk a legelőre, és ezen a nyílt terepen lehet sólyommal úgy varjúra vadászni, hogy a varjúnak is megvan a minimális esélye a menekülésre, de nem tud elbújni a fák között, hiszen ez egy nagy nyílt terület. És ez a szinte fátlan legelő, ez való a sólyomnak. The rook, another member of the crow family, is under protection. Only the hooded crow can be hunted. Nagyon gyakran hirtelen kell a leengedett ablakból, vagy gyorsan kiugorva a kocsiból engedni. Ha idegen területen járunk, akkor persze más, de nagyon hamar megszokják, hogy melyik autótól kell félni. Úgyhogy általában egy nagyon gyors jelenet zajlik le, és ez naponta egyszer-kétszer csinálható meg, aztán a madár el is fárad. Tehát neki ezt, hogy hirtelen kell indulni és teljes erőbedobással, ezt azért sokszor nem lehet erőltetni. The falcon has again done its job fast and accurately, so the crow didn't have to suffer for long. A vadászat végén mindenképpen kell jutalmazni azzal, hogy telelheti magát. Saci! Coordinated cooperation of man and animal. This is no everyday challenge. Én ahhoz hasonlítom inkább, hogy akinek jó pedagógiai érzéke van, jól tud bánni a gyerekekkel vagy más embertársaival, az tud igazából türelmesen az állatok felé is fordulni. Patience is also crucial when observing a rare bird that is hiding almost invisibly in the thick undergrowth of wet meadows and grasslands. The corncrake is heavily protected in Hungary. Its conservational value is 500,000 forints. It prefers wet meadows and grasslands for nesting, and the variability of the vegetation is also an important factor. Detecting their presence is just the first step of the conservation work, which is followed by many other tasks for the rangers. Minden egyes eleme fontos az ökoszisztémának, így ez a faj megőrzése is, hiszen egy olyan genetikai kincs, amit nem hagyhatunk elveszni. Nagyon veszélyeztetett az életmódja miatt, nehezen észleljük, olyan területeken költ, amit előszeretettel lekaszálunk. In places where farmers are engaged in agricultural work, it is more difficult to prevent the disruption of the birds. Mowing begins today on Alsórét, in the Kőszeg area. Cooperation with the local contractor is crucial. Én úgy veszem észre, hogy a gazdálkodóknak az a legfontosabb, hogy folyamatos párbeszédben legyünk velük, hiszen
nem feltétlenül lehet tőlük elvárni azt, hogy a sok egyéb általuk fontosnak tartott szempont mellett makulátlanul mindennel tisztában legyenek, ami az ő általuk művelt területen szóba jött természetvédelmi szempontból. Mi erre törekszünk. Lássuk ezt a vadriasztóláncot. Ugye a vadriasztólánc azért fontos, hogy minden olyan élőlényt még a kasza érkezése előtt megfelelő távolságban riasszon tulajdonképpen, amit hogyha a kasza ér el először, akkor sajnos elpusztult. Ugye jó lenne, hogyha ez minél alacsonyabban tudna. Aha, jó lesz ez, viszonylag majdnem leér teljesen. Jó, rendben. Hoztam egy ilyen útmutatót is, hogy meg tudjam neked mutatni, hogy néz ki ez a jószág, hogy mégis tudjad, hogy miről beszélünk. Na, ez a haris. Ez egy ekkora kis, hát egy rigó méretű kis madár, és ilyen madarat nagyon kevesen láttak. Tavaly is egyébként ott volt kihagyva az a rész. Így van. Hát ugye azért szereti azt a részt, mert ez egy olyan madár, ami leginkább a nagyon magas füvő és ilyen tocsogós, nedves részeket kedvel, és ugye ez az a rész, amire ez a jellemző, nem hiába mindig ott van, ugye a fű is ott nő talán a legjobban. It's of fundamental importance to mow the meadows where the corncrake's nest, despite the dangers, since failure to do so will result in the disappearance of the habitat itself within a few years. Yet performing such work at the wrong time poses great dangers for the brooding birds. Mikor kiabálnak ezek a madarak, és gyakorlatilag azt jelzik, hogy ez itt az én területem, annyira elvakultan csinálják ezt, hogy néhány lépésre meg lehet őket közelíteni. Úgyhogy van nálunk mindig GPS, nyomjuk a pontot, és akkor utána meg tudjuk otthon nézni, hogy pontosan a réten belül hol jártunk. És akkor ezeknek a pontoknak a segítségével tudjuk kijelölni aztán, hogy hol legyen a karóknak a helye. The poles are necessary to show the operator of the machines which areas should be left undisturbed for the birds. Jó, akkor következő. They mark out an area of about 2.5 hectares around the spot of the sighting. Most vagyunk a sarkán ennek a négyzetnek, amit felhagynánk a madárnak, és ugye akkor az lenne a lényeg majd, hogy azt kérem tőled, Gábor, hogy akkor nyilván ennek a belsejét azt hagyjuk fenn, és akkor ugye a karók mentén szállják. Köszi. Ha sikerül megértetni azt, hogy mi miért dolgozunk, és mit szeretnénk, és miért szeretnénk azt, az egy nagyon nagy elismerése a mi munkánknak, mert azt gondolom, hogy ez a lényeg, hogy az emberek szemét felnyissuk arra, hogy számukra miért fontos a természet és a természetvédelme. Machine mowing carried out during the brooding season in May and June can destroy as much as 90% of the nests. In order to ensure this doesn't happen, Christian and the farmer have created a safety zone. The perishing of chicks and adult birds caused by mowing can be easily prevented by delaying the work. In this case, the farmer must naturally be compensated for his financial loss. Surveys have shown that mowing in this manner can reduce the destruction of birds by 75%. Gyakran úgy nézünk ki, főleg ha gyalogolunk, mint egy karácsonyfa. Mindig van nálam GPS, notebook, távcső, fényképezőgép, hőkamera, éjjellátó, teleobjektív, makroobjektív, dobóháló, a varsák, ott van a lepkeháló, a hátizsák, a macséta, a fejsze, az ásó, a kisfűrész, a láncfűrész mindig az autóban van. Téli időszakban nyilván gumicsizma, körmölőkés, polásakkal, nyári időszakban egy kicsit lazábban. És a mellcsizma így van a legtöbbször. Jártál már ilyen szabba? Ne akard kihúzni a lábad, ha megszorulsz. Türelemmel, lassan, és segítünk. Pesten születtem, 25 évesen kerültem Somogyba, már majdnem 40 éves voltam, mire természetvédelműről lettem, előtte nagyon sok mindent csináltam. Zoltán is the head of the Somogy region, which is responsible for an area of the size of a county. In the Boronka Nature Conservation Area, which mostly consists of woodlands with streams and fish ponds, a so-called protective intervention is set to take place. Mindenki figyel magára és a másikra, ez egyértelmű. A vízben csak a Tamás hangját hallhatom, senki másét. A parton csak a Tamás hangját hallhatom, senki másét. Bárkinek bármi gondja van, a Tamáshoz jön, vagy hozzám és senki máshoz. Rendben? Ki nem tud úszni, az nem megy a víz közelbe. Zoltán's work is mostly solitary, but in some situations he must employ external manpower. In these cases, it's especially important to coordinate the tasks.
He is now directing communal workers, which requires a great deal of decisiveness. That certainly comes in handy today. A mostani lehalászás célja elsőlegesen az, hogy ez a tórendszer és azoknak a műtárgyai már teljesen elöregedtek, használhatatlanná váltak, nagyon kockázatos volt már az üzemeltetése ennek a területnek, és a műtárgyak felújítása fog következni itt a lehalászás után. Azért nagyon fontos, hogy ez a tó és a tórendszer éppen maradjon, mert nem csak a vízhez kötődő fajok nagyon fontosak itt, hanem sok száz, sok ezer hektár erdő léte függ ettől a víztől. Hogyha valamilyen oknál fogva kevesebb vizet tudunk tartani a tavakban, akkor a környező lápok is mind kiszáradnak, lecsökkennek. A jottótól beáll 3 pár ember, 4 föladja ide a kosarat. 2 ide jön hozzám, aki borítja az asztalra, a többiek jönnek válogatni. Fish are separated by species and size. The fish that can be sold in the market are taken there from the site, and the national park sells them. Invasive and smaller fish are taken to otter and bird sanctuaries for food, while valuable breeding fish are placed in another pond. Többek között ezek azok az inváziós halak, amiket próbálunk szelektív halászattal visszaszorítani. Ő egy Amerikából származó naphal, ő pedig inkább keleti elterjedésű ezüstkárász. Oly módon jelentenek veszélyt, hogy táplálék konkurensei, illetve az ikrákat is feleszik, tehát az életteret és a táplálékbázist foglalják el a hazai halfajok elől, és ezért ezek egyre inkább visszaszorulnak. Ők pedig, mivel kevesebb a betegségük, különböző veszélyező tényezőjük, és nagyon jó stratégiával rendelkeznek, hatalmas tömegben fel tudnak szaporodni. Kopoltyújába és szemébe nem nyúlunk bele. Aki nem fogott még halat, annak megmutatom, hogy csinálja. Belenyúlsz a szájába, és megfogod. És ugyanúgy megfogod, csak nincsen baja, jó? Szájába belenyúlsz szépen hüvelykujjaddal, jó? Nagy amúrt, azt csak fogtál még, 2 úszonyánál megfogod, és sehol nem mozdul, jó? The fish that can be sold in the market are put into tank cars. 37. Breeding fish, which are important for the future, are transferred to another pond. Most az utóbbi időben elsősorban a vizes élőhelyek kezelésével és ezeknek a fejlesztésével foglalkozunk. Nagyon sok vagyongazdálkodást végzünk ott a tájegységben. Ez is nagyon színes erdők, állatok, gyepek, halastavak. Ezek nagy részét képezik a feladatainknak. In the vicinity of the ponds, water conditions have mostly stayed the same as they were 100 years ago. It's important to retain this level of purity for farming, and in this case, money is not an issue, but rather the emphasis is on the efforts to preserve and develop this natural habitat and community as a sanctuary for as many protected and endangered species as possible. Aki csinálja, az szereti és elkötelezett, nem nagyon hagyják ott ezt a pályát, és mivel aránylag fiatalok vagyunk, ezért kevesen mennek nyugdíjba. Kevesen vagyunk az országban, bővülés az most már nagyon-nagyon régóta nem volt, ezért csak akkor, hogyha valaki nyugdíjba megy, vagy valami történik egy-egy pozícióval, akkor lehet bekerülni ebbe a csapatba. A late afternoon in early spring at the Buk National Park. Something is going on among the budding oak trees. The ranger has come here because of animals that are closely tied to the blooming of the blackthorn and the tender leaves of the oak trees. Na, ez a tisztás teljesen jó. A környezetében vannak olyan fák, amelyek potenciálisan tápnövények lehetnek a lepkehernyóknak. Ez egy olyan fénycsapda lesz, egy UV fénycsapda, amellyel csalogatjuk a rovarokat. A dobozra felszerelünk egy terelőszerkezetet, amelynek ha nekiütköznek, akkor bele fognak esni a csapdába. Ezt nem látják az állatok, és ennek is ezen a tölcséren keresztül beesnek a csapda testébe, a vödörbe. In the evening dusk, Gabor plants several traps in the spots where he wants to survey an interesting moth species of the area. To the human eye, this UV light source is not too harsh. 8 wattos UV fénycső a rovarok számára, főleg ezeknek az éjszakai lepkék számára egy erőteljes csalogató hatással bír.
Gabor leaves the light traps behind. He will return at night to check the results. A few hundred meters away, he tries using another method. Enyhén fátyol felsős az ég, ami abból a szempontból jó, hogy a konkurenciát, a csillagokat, meg a holdat főleg azt kitakarja. Sokkal jobban lehet ilyenkor különböző fényeszközökkel csalogatni az állatokat, mint olyankor, amikor mondjuk telehold van. De gyakorlatilag ezzel a nagy vászonnal egy viszonylag nagyméretű felületet próbálunk képezni. The big screen he's put up attracts the insects. This is a classic light trap. Once this is done, the work is easy, as you simply need to make a list of the identified species. Naturally, this method requires electricity, which is provided by a small power generator. Felvillant a fény, megérkezett az első lepkénk. Valuable data can be collected with light traps, yet now the aim is to show the presence of a single species. The highly protected Hungarian spring owlet moth, or as Gabor lovingly calls it, based on its Latin name, Diószegi János schmidti. It feeds on late budding oaks. This allows locating the most endangered stock. This makes the monitoring of the moths of vital importance. Where the species is present, the interests of conservation must be more strongly validated. Nézd már, csak nem a schmidti szállt rám. Na, ez te ki vagy? Te úgy mozogsz, mint egy schmidti. Mutasd magad. Ez a magyar tavaszi fésűs bagoly. Ez a középső picinke lepke. Íme. Ő szeret engem. Majd megül. Na, ez már így akkor örömteli. Gabor documents the species, takes photos of it, and records the data in the spotting diary. Ó, ez jó lesz így. Hát nagyon szép itt az Újbegyemen látszik, milyen kisméretű jószág. 11-13 mm-es egy szárnya. Nyilván a munkánknak egyik alappillére, hogy azért gyűjtük a biotikai adatokat, mert azt valamilyen munka során, vagy egy véleményezés, vagy erdőtervezéskor, vagy bármilyen szempontból, természetvédelmi kezelés szempontjából fel lehessen használni. Ezekre alapozódik minden. In the Gerecse Hills of the Duna-Ipoly National Park, they are also monitoring the forest, but they are examining an entirely different species. Sok egyéb feladatom is van, de amire a legbüszkébb vagyok, hogy én vagyok a Batman, tehát ez azt jelenti, hogy denevérekkel is foglalkozom. Ezt viszont nem csak az őrkerületen belül, hanem gyakorlatilag a 3 megyébe, tehát a Börzsönybe, a Gerecsébe, a Vértesbe. Nem úgy repül, mint a madár, hogy az egyik bokrosabb részből átmegy a másikba, hanem utak fölött, vagy patakmeder fölött, tehát ahol nincsen annyi fa, több a hely, tehát így hosszába repül. És akkor a denevérész meg azt próbálja, hogy ezeket a koridorokat próbálja keresztbe hálózni. 8, 9. De a másik felére is próbálunk rakni, ahol a vízfolyás jön be a tabacskába, hogy hát ott is találunk állatot. Zoltán's work is supported by colleagues and volunteers. They are on familiar grounds as the monitoring is repeated here every year. Last year, they managed to catch 40 animals representing 10 different species. The mist net is very thin and practically invisible. Once it's all set up, there is nothing left to do but wait for nightfall. They have ample time to record the GPS data of the site. Annyira érdekes és annyira csodálatos világ, a denevérek világa, hogy sokat küzdöttem azért, hogy foglalkozhassak velük. Darkness has hardly set in, but the first specimens are already in the net. A torka alatt itt kell megfogni, akkor nem harap, de bár ő mondjuk annyira pici, hogy nagyot nem tud. Jó, van, ő már megvesz. Hozok egy állatot? Ez egy nőstény, tehát még kicsinyei is vannak, szopott emlője van neki. The weight and main measurements of the bats are recorded.
szép, igen. An increasing number of bats are moved from the net into soft cloth bags, where they are patiently waiting to be measured. Jaj, de gyönyörű. Tényleg egy kiszedenevér jött, egy fokozottan védett faj, kislány, szoptatós. Zoltán takes a good look at the animal, paying close attention to every minute detail. Bal szárny 5. ujjának második ujjperce deformált. Most már csak egy jelölés kell neki. The bats are marked with paint to indicate that their data has already been registered. There are bats that love the rangers so much that they have returned to be measured several times. The examined animals are released near the spot they were caught. Az ember küzd azért, hogy megmaradjon a természeti érték, megmaradjon az a terület, megmaradjon az a táj, az a faj. Nem magáért küzd, nem azért, hogy ő neki megmaradjon, hanem az embereknek, a társadalomnak, a jövőnek. Hát nem is a pénz miatt dolgoztak itt sohasem az emberek, hanem a hivatástudat miatt, meg amiatt, mert hogy szeretik azt, amit csinálnak. Tehát én is szeretem, amit csinálok, az a legjobb benne. Az egyik régi kollégánk azt mondta, hogy a kudarctűrő képesség a legfontosabb. 0 órától 24 óráig szolgálatban van. Nem nézem a munkaidő végét, nem nézem azt, hogy mikor kell menni, nem nézem a hétvégét, hogy mikor jön a hétvégét. Minden pillanatban el van arra készülve, hogy bármi miatt ki kell neki menni a területre. A hobbimat csinálom, és gyakorlatilag ezért fizetést kapok. Nem csak fajokat védünk meg, nem csak a környezetünket próbáljuk, hanem közvetetten az ember életet is védjük. Csak ugye sokan nem tudják. Amit kell tudni, az a lelkesedés, tehát az, hogy az ember ezt csinálja. In the Börzsöny Mountains, a practically obsessed ranger has been following the lynx for decades. It's February, and a great deal of snow has fallen over the last few days. This is an excellent opportunity for László to go looking for tracks. One really must take advantage of such weather. Unfortunately, there hasn't been much snow over the last 10 years, even though it provides the best chances for tracking. In his younger days, László covered as much as 40 kilometers a day on skis. This is quite a sporting achievement in the remote, secluded parts of the Börzsöny Mountains, advancing cross-country through the landscape. Védett terület körülbelül 8000 hektár, és ugyanannyi nem védett terület is tartozik hozzám. A magas Börzsönynek a legmagasabb csúcsainál van a területem határa, de ettől függetlenül bizonyos szakfeladatokra az egész Börzsönyben járok. One can survey a much greater area on skis than on foot. Also, it is easier to get to the more secluded parts, and what László was looking for happens to prefer such undisturbed areas. A hiúz valószínű, hogy nagyon régen eltűnt a Börzsönyből, erre nincsenek is adatok, hogy mikor. Legfeljebb az 1700-as években még lehetett, aztán eltűnt, és hosszú szünet után, 80-as évek elején megjelent újból. Hát ez egy akkora szenzáció volt tulajdonképpen, hogy ez mindenkinek az érdeklődését fölkeltette, így az enyémet is. És mivel volt rám módom, hogy járjak utána, ezért tulajdonképpen így hobbimá is vált, úgyhogy még munkaidőn kívül is gyakran keresem a nyomait. In the Börzsöny Mountains, László has been following the tracks of the lynx for several decades. Apart from tracking, nowadays he also uses modern technology. His camera traps have managed to catch snapshots of the cautious animal. It is nearly impossible to catch sight of a lynx in full daylight. With the help of trail cameras, several pictures have been taken of it, but even then it seemed extremely cautious. Egyrésztről egy nagyon szép állat, nagyon gyönyörű, nagyon tetszetős. Másrésztről hiába, hogy egész Európában megtalálható, nagyon veszélyeztetett faj. Tehát ez a természetvédelem számára egy nagy kihívás lesz, hogy a hiúzt hogy tudja megmenteni majd az utókornak. There is still a great amount of snow around the highest peaks and in the secluded valleys. László covers a huge area, setting up trail cameras in several places and checking on them regularly. One of the key tasks of a ranger is to collect biotic data about a certain habitat, which is assisted by the carefully planned placement of cameras.
Itt van egy kameracsapda, és a közelben van egy szarvas, egy zsákmányolt szarvas, amit a farkas ejtett el. Megnézzük, hogy van rajta valamilyen kép. Unfortunately, there is no new image. Én inkább a őrszolgálatban adatgyűjtést és a kutatási oldalát csinálom. Itt van ez a szarvasborjú, amit a farkas ejtett el. Elég borzas szőrű, elég gyöngének néz ki, tehát lehet, hogy ez már egy kicsit beteg volt, vagy valami azért tudta megfogni, de úgy látszik, hogy ide nem jött még vissza. Eddig még. Valószínű, hogy vissza fog jönni a kameracsapdához. A few days later, Laszlo continues his quest. Mostani havazásnál mentem ki, és akkor találtam meg ezeket a farkasgyanús nyomokat, és még aznap sikerült követni a nyomcsapát, és teljesen úgy viselkedik, mint egy farkas. Inkább a viselkedéséből lehet arra következtetni, hogy farkas van a bőrzsönybe. Sikerült egy ürüléket is találni, ezt a Gödöllői Biotechnológiai NAIK Kutatóintézetbe oda bevitték. Reméljük, hogy lesz egy ilyen genetikai vizsgálat, és abból aztán kiderül, hogy ez farkas-e egyáltalán, még azt is ki lehet deríteni esetleg, hogy honnan jött ide. Ez teljesen biztos, hogy farkasnyom. Ez. Tehát itt jött le. 1, 2, 3, 4. Itt a következő. A farkasnak olyan körülbelül olyan 60-70 cm-es normál léptéstávolsága van. Persze lép van, amikor nagyobbakat, hosszabbakat lép, van, amikor rövidebbeket. A kolléga a vizelés nyomokból nőstényre tippel, ugyanis a nőstény farkasoknál van egy ilyen szokás, hogy legugolva is pisilnek, és úgy, mint a hímek, tehát föltartott lábbal is pisilnek. És ez az állat ezt mind a kettőt bemutatta. Itt szinte biztos, hogy farkas nyomokat látok, nagyon friss, tehát ezek valószínű, hogy éjszakai nyomok. Ma éjszaka még visszajött megnézni a zsákmányállatot, de valószínű még visszajött egy kis csontokat rágicsálni. Aha, itt ejtette el, ide szorította be valószínű. De itt lehet látni a vér darabokat, tehát valószínű itt tölte meg. Ugye most egy szarvasborjúnak a súlya az körülbelül 70 kg-os, egy szaros tehénnek a súlya az meg 100 kg. A 70 kg-os szarvasborjút mondjuk egy 50-60 kg-os farkas az simán el tud ejteni. Most erről az alsó állkapocsról lehet legpontosabban megmondani, hogy ez egy fiatal szarvasborjú, tehát még a hátsó fogai ki se jöttek neki. Thanks to Otto Hermann, we know that in nature nothing is useful or harmful, only necessary. The gray wolf is highly protected, and killing one is a criminal act. Laszlo is not disheartened, since he knows that for another winter, his work has contributed a great amount of field data for conservation purposes. Igenis fontos, hogy a természetvédelmi szempontokkal törődjenek. Minél több embernek megmutassuk, hogy micsoda érték van körülöttük. Másnap új harc kezdődik, és új embereket kell meggyőzni. Megoldás a nevelés, az oktatás, a tanítás. Az az ismeretterjesztési módszer talán, ami a leghatékonyabb. Gyerekkorban kell elkezdeni nevelni az embereket, a gyerek szív az még nyitottabb, befogadóbb. Meg kell értetni velük, el kell nekik magyarázni, hogy mit miért teszünk és mi miért fontos. There is an incredibly special place in the Pilis Mountains, an almost undisturbed piece of nature. A nevezetesség ennek a területnek, hogy a világon csak itt él a híres Pilis Szent Iváni vagy Pilisi len. Ugye a szénások az egy szentély a Budai Tájvédelmi Körzeten belül is, és most mi a szentély szentélyébe megyünk, a Pilisi len élőhelyére. A természet iránti érdeklődésem az elég hamar már általános iskolában elkezdődött. Pedagógus lettem, természetesen biológia, földrajzszakos tanárként, egy 13 évet tanítottam körülbelül. During his teaching career, Antal was also occupied with conservation, and he started organizing trips for his pupils. Finally, he decided to continue his educational work as a ranger.
Magyarországon nem sok őshonos fenyő van. Ez az egyik, ez a boróka. A közönséges boróka, ráadásul a borókák olyanok, mint mi emberek, hogy vannak fiúk és lányok. És majd kimegyünk mindjárt a Pilisilen élőhelyére, az is egy éles gerinc, van egy nagyon napos, nagyon meleg oldal, és egy északra néző, igencsak hűvös lejtő, amelyen találni a jégkori maradványfajokat. Én a munkát hobbiként is meg tudom élni, mert a másik hobbim azért a jégkorhoz kötődő hegyvidéki fajok kutatása, az ilyen élőhelyek bejárása, és hát többek között végül is a Pilisi-len állományunk, ami a szénások Európa diplomás terület embléma növénye, az gyakorlatilag egy ilyen jégkorszakhoz köthető faj. Ugye látjuk az István király szegfűt, ugye milyen érdekes furcsaság az, hogy itt a napos oldalon nem virágzik, ott az északi oldalon megvirágzót láttunk. Mi lehet ennek az oka? A szél. Így van. Itt állandóan fúj a szél, ezért nem tud úgy a talaj fölmelegedni, de csak a sziklagerincre igazán, itt a közvetlen felső része, itt az István király szegfű még nem nyílik. Nevertheless, the Dolomite flax is blooming now in the area. It is a heavily protected species of plants, and only 1,000 specimens are found in the Szénás Hills, the Buda Conservation Area, consisting of a single population. This is the only place in the world where this yellow-flowered rarity can be found. Few things threaten the plant, one of which is climate change. Pilisi-len hogyan reagál erre? Milyen élőhely kezelést kell ott végrehajtani? Hát ez a természetvédelemnek egy komoly gondja, ugyanis az invázív fajok azok kezdenek mindenhol megjelenni, és itt nem feltétlen a növényekre és a selyemkóróra gondoltam. One of the most common four-legged pests, the wild boar, digs up all grasslands while searching for food. It eats up the bulbs, thereby destroying a great number of protected plants. Unfortunately, this can also happen in the habitat of the Dolomite flax, though conservationists are trying to keep out the boars with fences. There is another species that poses an even greater danger to the plant, the Homo sapiens, which sometimes travels on two wheels. A nagyobb gond az inkább a terepkerékpározás, annak is a durvábbik ága, ez a downhill az, ami erősen pusztítja a gyepeket. Több köbméteres eróziót tud egy eső után okozni egy ilyen nyom, hiszen ott már nem záródik a növényzet. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Természetvédelmi őrszolgálattól vagyunk, Duna-Ipoly Nemzeti Park igazgatóság részéről, és az a kérdésem, hogy mit csinálnak ezen a helyen? Gondoltuk, egy kicsit biciklizünk, hogyha már ilyen jó idő van. Az idő nagyon jó, a biciklizés is nagyon jó, de nem ezen a helyen. There are no designated cycling routes in the area, and even visiting the site on foot requires a permit. Az, hogy maga az élőhely megsérül, a talaj felzaggatódik, hát egyrészt ezek támadási kapuk. Ahol egyensúlyban van az élővilág, oda a külső idegenek kevésbé tudnak behatolni. Így amint keletkezik egy ilyen nyom, amentén a lakott terület felől föláramlanak az invázív fajok. Ezt a folyamatot szeretnénk mi megakadályozni, nem azt az egy darab növényt megvédeni, mert ugye itt lehet a sokféleségre hivatkozni, de hát a sokféleséget egy jó élőhely tartja fönn, nem az, hogy egyenként ezt a sokféle egyedet megpróbáljuk megmenteni. Some areas cannot be visited on foot. Due to the features of the area, man's old friend, the horse, is a much better choice than an off-road vehicle. Természetőr egyes közleménye, hogy megkezdjük a lovas szolgálatot a természetvédelmi területen. Vétel vége. Rendben, nyugtászban, vétel vége. Vannak olyan területek, ahova se gyalogosan, se gépjárművel nem tudunk bemenni, mert annyira mocsaras, vizes, vagy olyan az ajnövényzet, hogy egyszerűen átjárhatatlan. The meadows in Felső-Rákos are one of the most valuable wetland habitats near Budapest. It is covered by reeds and rush, while marsh harriers, water rails, and other water birds nest here. There are also significant populations of amphibians and reptiles in the area. Due to its proximity to the city, this area was exposed to a great deal of pressure and was endangered by multiple forms of pollution. Nem egyszer belefutottunk már például egy iskolás csoportba,
és tátott szájjal néztek minket, és így hallgattam, hogy úgy mondogatták egymás között, hogy hát ez milyen menő, amikor nagy leszek, én is ilyen akarok lenni. It's no coincidence that more and more young people are interested in this profession. Rangers work in magical surroundings and face real challenges while developing a special relationship with nature. Természetvédelmi őri szakma mindenképpen elhivatott embereknek való, akik szeretik a természetet, nem vágynak nagy anyagi javakra. Akik itt dolgozunk ebben a szakmában, nem sokan, ezek mindenki azért van itt még a mai napig, mert szereti a természetet, mindenképpen tenni akar a hazai természeti értékekért. Ez az, ami még összetartja ezt a csapatot.